1920. június 4-én írták alá a Nagy Trianon palotába azt a békeszerződést, ugye, amit a magyarok jogosan inkább békediktátumnak neveznek, ami a történelmi magyar királyság és társult országának, a horvát-szlavon királyságnak a feldarabolását jelentette, amiben az ország területének jelentő több mint kétharmadát elveszítette, ugyanígy a lakosság tekintve is több mint 60%-os veszteség érte az országot, és a négy utódállam, Csehszlovákia, a Román Királyság, a Szerb-Horvát-Szlovén Királyság és Ausztriához gyakorlatilag a 324 ezer négyzetkilométerből jelentős mennyiségű terület átkerült, hisz Magyarország területe kevesebb, mint 93 ezer négyzetkilométerre csökkent. Az ország lakossága 7,8 millió volt körülbelül. Ennek, aki megmaradt, viszont a 88%-a magyar volt. Még 1910-es népszámlálás szerint ennek a kettős államnak a lakosságának mindössze 48,1%-a volt ugye magyar, de a trianoni béke diktátum során több mint 3,3 millió magyar került a frissen létrejött utódállamok területére, akik közül elég sokan egy tömbben éltek a létrejött új határ mellett, ugye ez leginkább érvényes a felső magyarországi felvidéknek is nevezett területre, a romániai részeken, illetve egy tömbbe, egy nagy tömbbe, mint például ugye Erdély, Székelyföld, ahol szintén nagy egy tömbben éltek, Bácskának bizonyos területén, Mura vidéken. És ugye ez egy hatalmas nagy sokkot okozott a korabeli társadalomba, és a magyar politikai elit próbált nyilván ez ellen, a döntés ellen fellépni, nemzetközi propagandát fejtett ki. Ezt el kell mondani, hogy már 1918. novemberében megalakult az Országos Propaganda Bizottság, és ehhez a Propaganda Bizottsághoz fűződik tulajdonképpen ennek az egész korszaknak a nem-nem soha jelmondatának a megalkotása, illetve az a térkép, ami alapján ugye ezt elhelyezték, megfogalmazták ennek a revíziónak az igényét. Tehát ez ugye ez a történelmi országhatárokba bele van helyezve a mai Magyarországnak a kontúrja, és oda van, hogy nem soha, tehát hogy nem nyugszik bele az ország abba, hogy ez így maradjon. Ugye a belső propaganda, tehát ami a magyar társadalom felé szólt, ez végig ezt propagálta, hogy tulajdonképpen mi az integrális Magyarország visszaállítására törekszik a magyar politikai elit. Azonban kifele az 1920-tól 40-ig tartó időszakban többször történtek, hát a külpolitikai realitások figyelembe véve módosítások. 1938 és 1941 között hát mintegy 80 ezer négyzetkilométer, több mint 5 millió állampolgára került vissza Magyarországhoz, és ennek a tömeg, ennek a néptömegnek több mint 52%-a volt magyar. Viszont érdemes elmondani, hogy először ugye Csehszlovákia, vagyis hát ugye amikor ugye volt az első bécsi döntés, akkor a felvidéki területek tértek vissza, ez kb. 12 ezer négyzetkilométer. Na most ezt a felvidékbe beletartoznak a már Ukrajnához tartozó részek is, Munkács-Ungvárvára. Szóval itt 12 ezer négyzetkilométerből több mint 800 ezer magyar állampolgár jött vissza, ez az akkori területen élő lakosságnak a kb. 80%-a volt. Amikor visszatért Kárpátalja, az 700 ezer állampolgár volt, ott 10% volt a magyaroknak az aránya. Ez volt ugye 1939. márciusában, majd a második bécsi döntéssel 1940. augusztus 30-ával ugye az észak-erdélyi terület tért vissza. Itt 2,5 millió polgár csatlakozott a Magyarországhoz, itt körülbelül 50
52%-a volt magyar, és akkor legutolsó szakasza volt 1941. április 11-e után, ez pedig a délvidéki bevonulás. Itt a Bácskának a nagyobbik, tehát az elcsatolt részét kapta vissza az ország a Muraközt. Itt körülbelül egy olyan 400-450 ezer magyar tért vissza. És ugye ezeket a területeket aztán 1947-ben a párizsi békébe maradéktalanul elveszítette az ország, így már úgy tűnik, hogy véglegesen. Legyen szó hétköznapi tárgyakról, oktatási anyagokról, képzőművészeti és irodalmi alkotásokról. Mindezek arról tanúskodnak, hogy a vásárhelyiek Trianon után jelesre vizsgáztak hazaszeretetből. Illusztris példákat és történeteket a téma szakavatottjai hoznak. Azt próbáljuk meg bemutatni, hogy a revíziós propaganda a vásárhelyi nép körébe hogyan, miként hatott, ezeknek milyen megnyilvánulási formái voltak, és ezek kapcsán, tehát végül is erre épül fel, úgymond a kiállítás. A Bethlen Gábor Református Gimnázium egyik tablója is ide került. Mit hivatott bemutatni? Hát ugye ezt a tablót 1923-ban készítették, az akkor 8. osztályos tanulók és a tanári kar egy része szerepel rajta. Hát, ha az óramutató járásával megegyező irányba Nagy Magyarország, történelmi Magyarország határvonalai mentén helyezték el a 8. osztályos fiú tanulókat. A fotókat Plón József készítette, míg a tablón látható grafikákat azok Hódi László 8. osztályos tanuló rajzolta. Hát a honfoglalás jeleneteit mutatja be, Petőfi halálát, Szigetvár ostromát, ugye középen ugye látható a tanári kar, míg alul azok a hölgyek, akik velük együtt érettségiztek. És hát ugye ezt a református gimnázium őrizte, ezt a tablót, túlélt háborút, túlélt a szocializmust, és hát a kiállításunkban ugye azt reprezentálja, hogy mennyire fontos volt ugye a korszakban az oktatás, illetve mennyire fontos szerepet tulajdonítottak a tanulók felkészítésére, hogy megismerjék a történelmi Magyarország jelentőségét. Ugye itt láthatóak ezek a különböző taneszközök, könyvek, gyakorló fizetek, amiknek már magának a borítóján is a Nagy Magyarország térképfázlata szerepel benne az akkori, mostani Magyarország határaival, illetve a nem-nem soha felirat. Ugye vannak olyanok, amik elemi iskolás tanulóknak az írkái, itt ez a Csonka Magyarország, Nem Ország, Egész Magyarország, Mennyország, Tóth Mihály készítette elemi iskolai tanuló, akkor különböző revíziós hát, rajzok készültek még a tanulók által. Látható egy ilyen térképfázlat, szintén bejövölve a magyar települések. És akkor ami még érdekesség, hogy ugyan nyilván 45 után ezeket a revíziós tárgyakat, használati tárgyakat igyekeztek kivonni a forgalomból, tiltották ugye a használatukat. Ennek ellenére egy 1946-47-es tanévben használt füzet, ami még ezt a motívumot viseli magán, látható. Hát ezen a füzeten a legfontosabb évszámok mellett az ország térképvázlata, jelentős magyar lakta települések ikonikus épületeinek rajza látható, illetve a
hátoldalán egy összefoglaló, hogy mit is vesztett az ország 1920. június 4-én. 1927 nyarán Lord Redmer a Daily Mailben megjelentetett egy írást Magyarország helye a nap alatt címmel, amiben a magyar revíziós követelések támogatójaként lépett föl. Magyarországon hatalmas nagy népszerűséget ért el ezzel maga számára. Számos városba készítettek különféle ajándékokat a Lord részére, amit ő az angliai palotájának egyik termében, hát ugye úgymond közszemlére is rakott, erről Herceg Ferenc író számolt be. Hódmezővásárhelyenről tudunk több olyan hát kerámia készletet, ami elkészült. Erről az egyikről vannak felvételek, ezeket a fotókat Klón József készítette. 1927. novemberében Patócs József és Patócs Mihály tálasmesterek műtermébe készültek ezek a termékek. Isaszegi Nagy Sándor régiségkereskedő közreműködésével tervei alapján részben ő is írókázta, hogy ott látható a régiségkereskedő. Itt a felirat, hogy ilyen Redmer, ilyen Nagy Magyarország. A készlet az különféle nagyobb méretű tányérokból állt, egy könyv alakú butellából, valószínűleg ezek a cserépkorsók, ezek ilyen pálinkás poharak lehettek, ebből körülbelül 10 darab készült, hamutálak készültek, kétfülű kancsók, illetve két váza. A feliratok ugye az elcsatolt magyar nagyvárosoknak a nevei szerepelnek ezeken a kis kupákon, illetve a tányérok szélén az szerepel, hogy 1000 éve magyar Komárom, és így tovább. Két nagyobb tálon pedig egy Redmer csárdás, illetve egy Isaszegi Nagy Sándor által komponált dalnak a szövege és a kottája szerepel. A Majolika gyárnak egy alkotása látható itt, de tulajdonképpen ez hogyan illeszkedik a kiállítás tematikájába? Az itt látható kerámia alkotás, ez 1000 éves Magyarország csokra, Nagy Magyarország csokor néven is ismert. Majolika telepen készítették, tervezője Vértes Rezső volt, aki Vértes Ágoston a Majolika vezetőjének, igazgatójának volt a testvére. 1930. decemberében hatalmas nagy szenzációt okozott a városban, az újságtudósítói szerint ki volt állítva a különböző üzletekbe. Egy nagyon, a korszakban egy nagyon népszerű cikk volt, árucikk volt. Ugye a jelentőségét az adja, hogyha megnézzük, ha fölülről van megvilágítva, akkor a csokor azt kiadja a történelmi Magyarország határvonalát. És ugye ezzel is arra emlékeztek, hogy milyen hát sérelem érte az országot ugye Trianonba. 1935-ben ráadásul a Magyarok Világkongresszusán az Amerikából érkező fiatalok számára Vértes Ágoston egy-egy példányt adott ajándékba. Tömegtermelés volt ebből? Igen. Annyit tudunk róla, hogy 18 pengőjére árusítottak. Az országzászló emlékmű az egyik kézzelfogható bizonyítéka annak, ugye, hogy a vásárhelyek is komoly traumaként élték meg a trianoni békediktátumot. Igen, és hát nem csak traumaként, hanem vágyálomként is azt, hogy a Szent Istváni ország az egyszer újra egész lesz. Az országzászló mozgalom volt a legnagyobb irredent a mozgalom egyébként. Tehát ugye a 20-as évek elejétől számtalan nemzeti mozgalom jön létre. Tényleg azt lehet mondani, hogy több tízes nagyságrendűben lehet erről beszélni, de az a mozgalom, ami az egész országot 1941-ig bezárólag, pedig a visszatért területeken is megmozgatta a városok, falvak, iskolák lakosait, polgárait, tanulóit, az az országzászló mozgalom volt. 1928-ban állították fel az első országzászlót Budapesten, és 1944. márciusában tudjuk, hogy az utolsó országzászlót felállították, ez pedig egy kárpátaljai kis településen. Ottani nevén Hukliván-nak hívják.
az leírások alapján és az információk szerint, amit különböző levéltári kutatásokból sikerült eddig összeszednem, közel 2000 országzászlót állítottak az 1941-ig visszacsatolt területekkel együtt, és Hódmezővásárhely volt a 88. Tehát Hódmezővásárhely ilyen szempontból az 1934. május 20-i pünkösdi országzászló avatásával igencsak élen járt abban, hogy kinyilvánítsa azt a gondolatot, hogy Trianonnal, a Trianonban történt dolgokkal, amit magyarsággal végeztek, nem ért egyet. Ahhoz, hogy országzászló legyen Hódmezővásárhelyen, egyébként már jóval hamarabb megindul a munka, és ezt a Turul Szövetségbe tömörült Bercsényi Miklós bajtársi vegyes törzs tagjainak, akik egyetemisták és főiskolások voltak egyébként, köszönhetjük. Ők kezdeményezték azt már 1930-ban, hogy legyen egy ilyen emlékmű. Egyébként az első vidéki országzászlót, amit Mohácson állítottak, az pont 1930-ban állítják föl, ami a mai napig eredeti formájában meg is található. Mik a főbb ismérveik az országzászló emlékműnek, ami mindegyiken rajta kell, hogy legyen? Legyen egy tisztességes zászlórúdja, legyen egy lobogó rajta, amelyik feltünteti a Ideger Magyarország címerét, ami általában angyalok tartottak. A másik oldalon jellemzően fölrajzolták a teljes országot, illetve a csonkországot. Erdélyben a visszatéréskor már az erdélyi részekkel kiegészített országrészek eredeti lobogóiról is láttunk, illetve az így volt, így lesz felirat, a turulmadár, ezek jellemzően ott vannak, illetve a teljes Magyarország 63 vármegyéjének földjét nagyon sok emlékműnél elhelyezték, ahol elhelyezték ezeket a földerekjéket, ezeket hívták erekjés országzászlónak. A mozgalom neve is az, hogy erekjés országzászló mozgalom. A Hódmezővásárhelyi eredetileg nem volt erekjés országzászló, de nem is ez volt a lényeg, hanem az, hogy azt a szellemiséget tükrözze, ami arról szól, hogy Szent István Álma egy és megbonthatatlan egységet képvisel. Ezen gondolkoztak a Turul Szövetséges fiatalok is, hogy tudnák ezt megoldani. Számtalan gyűjtést rendeztek, számtalan eseményen vettek részt annak érdekében, illetve beszélgettek a város akkori vezetésével, hogy lehetne ezt megoldani, és 1934-ig jutott oda a hely, az idő és az akarat, hogy a Kossuth téren fölállítsák ezt az emlékművet. Az emlékműnek azért a tervezés időszakában volt néhány apró státusza, tehát azért kértek pályázati anyagokat. Az eredeti emlékművet, amelyet végül felállítottak, az Kriván Ferenc és ifjabb vitéz Koncz Péter tervezte egyébként. Ők a beadott pályázatok közül is még másikat is adtak be, és egyik meg nem valósult emlékművek közül az látható is, ez a gipsz makett, ez az egyik olyan emlékműnek a terve, amit a Kriván testvérek készítettek, és megmaradt, hála jó Istennek, csodálatos módon. Itt is látható az a tipikus trianoni jelenet, ami arról szól, hogy a kígyónak a nyakát meg kell fogni és el kell taposni. A másik ilyen emlékmű, amiről érdekes fotodokumentáció maradt fönn, az Vértes Ágost, a Majolika gyári igazgatónak a országzászló terve, akinek olyan elképzelése volt, hogy egy az egyes méretarányba a Kossuth téren fölállítja azt az emlékművet, és erről maradt is egy fotodokumentáció, ez közvetlenül az Ógimnázium mellett a bazársor karöltve az utca tengelyében képzelte ezt az emlékművet. Ez nem valósult meg, de ellenben fotodokumentációk maradtak arról, hogy volt egy ilyen emlékmű, ami terv, illetve előkerült nem oly régen, ez egyetlen egy országzászlóról írt könyvem, mert se tudtam szerepeltetni sajnos, mert ez azután került elő. Előkerült egy fotó, amit Tilla Ranka műtermében készítettek, és ez egy tipikus országzászlós emlékmű. Lehet, hogy nem az volt, lehet, hogy csak irredent a Trianon emlékműnek elképzeléseként készült a makett, de beillett volna akár országzászló talapzatnak is. 1934. május 20-án, mikor avatják ezt az emlékművet itt Vásárhelyen, két érdekessége van. Az egyik az, hogy az országzászló mozgalom atya Urbánczy Nándor lejön, a másik pedig József főherceg, aki a 46-os gyalogezrednek is
tisztjeként, vezetőjeként részt vesz, és Vásárhelyi katonákhoz komoly kötődése van. Ő is megjelenik, és részt vesz azon az emlékmű állításon, ahol egyébként a Kossuth tér a leírások szerint tele volt, tehát körülbelül 10 000 ember van a Kossuth téren akkor. Ilyen utána nem sokkal később, 4 év múlva, 38 novemberében történik, amikor a Felvidék visszatér Magyarországhoz. Utána én nem nagyon tudom, hogy mikor volt ilyen. Talán 89-ben, amikor a romániai forradalom volt, és akkor itt a Kossuth téren volt gyűjtés rendezve, de talán akkor voltak még olyan sokan ezen a téren. Az országzászló mozgalom egyébként több emlékművet is állít Vásárhely. Az egyik az a központon a Kossuth téren felállított emlékmű, amit láthatunk. Ezen rajta van a turulmadár, a kardot tartó turulmadár, ez egyébként a Turul Szövetség jelvénye is, jelképe. Az kiírásban szerepeltették azt, hogy szerepeljen a Turul Szövetség jelmondata. Ez a Ehont újra nagyja csak fiainak szent akarata teheti. Ez volt a feketeses felüli oldalon. A másik oldalon, a Kossuth szobor felüli oldalon pedig a Trianon, a három nem, a nem-nem soha fölirat volt látható. A leírás szerint a hátoldalán is volt valamilyen relief, de a mai napig nem bukkantunk sem tervrajzra, sem olyan fotóra, amiről bizonyosságot szerezhettünk volna arról, hogy ez így történt. Volt három iskolai országzászló Hódmezővásárhelyen. Az egyik a Malom utcai iskolában volt, erről sajnos egy újságcikken kívül semmilyen dokumentáció nem maradt fönn. A volt Magyar Királyi Mezőgazdasági Szakiskolában viszont megmaradt a maga az emlékmű is, és illetve ott 38-ban avatják a hősi emlékművel együtt az országzászlójukat is. Itt nem csak országzászló van, hanem azoknak a iskolai hallgatóknak a nevei is fel vannak rá vésve, akik az első háborúban életüket vesztették. Volt még egy iskolai országzászló Aranyat Halmán, ezt talán nagyon sokan nem tudják merre van, mert ez Orosházától délre van egy ilyen 10 kilométerre hozzávetőlegesen, ez egy tanyasi iskola volt, erről sem maradt sajnos fotó dokumentáció meg, de sikerült olyan tanulóval beszélni, aki elmondta, hogy hogy nézett ki, erről a könyvben, ami korábban megjelent, bele is raktunk egy rajzot, illetve előkerült időközben egy fotó, ami egy kétség ebben a pillanatban, mert erről semmilyen más információ nincs. Ez pedig a Hatrongyosi iskola udvarán készült fotó, ahol látszik egy zászlórúd, látszik egy félárbolcra húzott lobogó, ami ugye megint az országzászló mozgalom tipikus elrendezése, hiszen a félárbolccal húzott lobogó jelképezte azt, hogy Trianonban Magyarországot megcsonkították, és minden egyes visszatéréskor a lobogót a zászló csúcsáig fölhúzták, és 10 nap múlva visszaeresztették, de már kicsit magasabbra, mint ahol eddig volt. Így 1941-ig a lobogó majdnem 3/4 részig fölemelkedett a zászló csúcsára. Ez egy nagyon gyanús fotó annak tekintetében, hogy ez lehetett az 5. vásárhelyi országzászló, amit felállítottak. Ennél többet egyet tudok csak, Makón 6-ot állítottak föl egyébként, 6 országzászló volt. Összességében ott is a Tanyavilág iskoláinak zömében volt ez az emlékmű felállítva. Aztán ugye az országzászló emlékmű 45 után már teljesen inkorrekt magatartásával, a akkori politikai rendszerhez viszonyulva elvesztette azt a funkcióját, amelyet be kellett, hogy töltsön 45 előtt, és be is töltött, hiszen a Turul szövetségesek, a cserkészek, a leventék, milyenek után ez az emlékmű felállítódott, a revíziós nagygyűléseiket, trianoni megemlékezéseiket ennél az emlékműnél tartották. Előtte általában a Fahonvédnál voltak ilyen események, habár az jellemzően egybekött a Hősök napi, ami ugye szintén most van nem sokára, a Hősök napjával egyben tartottak sokszor ilyen emlékezéseket. Ide most nem raktuk ki, de ezt az emlékművet sikeresen szovjet emlékművé alakítatták át, és megint személyes beszélgetésből tudom azt, hogy gyakorlatilag a Kriván Ferencnek megmondták, hogy át szeretné alakítani szovjet emlékműnek, és ezt mindezt ingyen, ha lehetne, akkor ezt megtehetné. Meg is tette, de ezt az emlékművet is elbontották. Tehát mi olyan szerencsétlenek voltunk ebben az ügyben is, hogy az eredeti emlékmű talapzatát is 1956-ban elbontják, mert akkor állítják fel ugye az Iván szobrot, és azt volt a város hozzáállása ehhez az ügyhöz, hogy
ez a kicsi emlék, mi már nem fejezi ki méltón a nagy Szovjetunióhoz való hálánkat, ez meg is jelent újságcikkben, és ezért ezt eltüntették. Nagyon sok emlékmű úgy maradt meg, hogy szovjet emlékművet, 48-as emlékművet csináltak belőle, és 1990 után gyakorlatilag a talapzat megmaradt, a táblát lecserélték, visszacserélték, visszatették a zászlórudat, visszatették rá a lobogót, és újra betölti azt a funkciót, amit egy országzászlónak be kell tölteni. Nálunk ez a szerencsétlen állapot van, hogy nem történt ez meg. Egyébként tudok olyan helyet, ahol a táblát megfordították, és csak vissza kellett fordítani, mert az eredeti táblát használták fel például a 48-as emlékmű működéséhez is. És hát ugye utána a 90-es évek végén, 2000-es évek elején már megszületett az a gond, hogy állítsuk vissza ezt az emlékművet. Én legnagyobb sajnálatomra hosszas harcokat és vitákat követően, hiszen erre volt egy ígéret, hogy az eredeti helyén, vagy ahhoz közeli helyen az eredeti formában fog helyreállni az emlékmű. Egy teljesen más emlékmű lett fölállítva. Ha megnézzük ezeket a tárgyakat, ezeket a dokumentumokat, a két háború között Trianon egyértelműen gyászként jelent meg. Az országzászló pedig nem csak a gyászként, hanem a remény szimbólumaként jelenik meg abban a korban. Úgy gondolom, hogy sok emlékmű, amit most helyreállítottak, szintén ezt a funkcióját fogja betölteni. Az én sajnálatom az, hogy nagyon sok emlékművet nem eredeti állapotban állítanak helyre, még akkor sem, hogyha van róla megfelelő, korrekt és pontos dokumentáció. Megsárult újságpapír pontosan melyik lapból, és hányat írunk éppen, milyen évben járunk? Hát ez az év a vásárhelyi katonák szempontjából és a Magyarország szempontjából is az utolsó revíziós év, amikor visszakapjuk a magyar délvidéket, habár ezért mennünk kellett. A Vásárhelyi Új Hírek újsága az, amit ide kiraktunk, azért is, mert a vásárhelyi katonáknak a délvidék visszacsatolásában az a szerep jutott, hogy Szabadkát például a vásári katonák szabadítják föl. A vásári alakulat az, ami két erődrendszeren keresztül jut el Szabadkára és foglalja vissza Magyarország Kebelére. Utána egyébként is egészen lemennek Zentáig, tehát ők ezt a sávot gyakorlatilag nekik is köszönhető, hogy visszatér. A szabadkai bevonuláson dr. Nagy Béla az, aki elsőként bevonul, és hát ugye erről egyébként, hogy a vásári katonák részt vesznek ebben a hadjáratban, a vásári újság nem csak ez, hanem a vásári reggeli újság is folyamatosan tudósít. A tudósítás lényeges momentuma az, hogy végre jönnek hazafele a katonáink, hiszen április végével gyakorlatilag a harcoló alkotók egy részét visszahelyezték állomáshelyükre, és hát azt tudjuk, hogy a vásári katonákat három tihadal íven keresztül fogadják a város főterén. Az első már mindjárt az Algyői hídnál fogadja őket, utána Kopácsnál, és utána pedig a Városháza Kossuth tér kereszteződésénél van egy nagy diadalív, ezen keresztül jönnek haza vásárhelyi katonái. Azt is tudjuk, hogy hazahozták azt a határkövet a trianoni határról, amit Szabadka előtti úton találtak. Ezt hosszú ideig, 1941 és 1945 közöttig, amit utána nem tudunk, hogy hova került el, a vásárhelyi első világháborús emlékmű a közismertan lovas szobor előtt helyezik el. Erről szól egyébként az újság, hogy hazahozták a határkövet, és hál' Istennek maradnak olyan fotók meg, amelyek megmutatják azt, hogy hol volt ez a határkő és hogy nézett ki. Ezért mi annak idején is mindig május 1-én tartottuk a délvidéki hadjárattal kapcsolatos megemlékezésünket, illetve hát látható néhány fotó arról, hogy a Kossuth téren orgona ágyon vonulnak be a katonáink, fogadja őket a polgármester, illetve a hivatal jeles képviselői, és nagy öröm volt ebbe, nagy öröme volt a városnak, hogy hazatértek a délvidéki hadjáratból a katonák. Küldtek haza tábor levelező lapot is, amilyen Szabadka visszatért pecsételéssel van ellátva, és ezt Hódmezővásárhelyre küldték haza, illetve egy délvidék visszatérését szépen bemutató asztalterítő, amely topolyát
nevezi meg, illetve itt vannak a visszatéréssel kapcsolatos emlékérmek, ez a kék-sárga szalaggal ellátott kitüntetés az, amely a délvidékre emlékeztet minket. Amit még tudnunk kell a délvidéki hadjárattal kapcsolatosan, hogy igazából a II. Világháború első hősi halottja az délvidéki hadjáratban vesz részt, és ott hal hős halált Szabadkaért vívott harcokban, Imre Pálnak hívják, és őt május 1-én térnek haza a katonák, június 1-én a köz adakozásából hazahozzák, és eltemetik a Kincses temetőben, mai napig is ott van a sírja. Az is fontos célkitűzés volt, hogy legyen ennek maradandó nyoma ennek a kiállításnak, tehát könyvformájában is kezünkbe tudjuk igen, venni. Igen, eredetileg a kiállítás az ugye úgy terveztük, hogy május végén nyílt volna meg a kiállítás, azért, hogy még az iskola bezárása előtt a vásárhelyi diákság minél nagyobb számban meg tudja nézni a kiállítást. Terveztünk egy kiállítási katalógust, ami a kiállított tárgyak válogatását mutatta volna be. Azonban ugye a koronavírus helyzet miatt sajnos virtuálisan kell most ezt a kiállítást bemutatni, de azt, hogy ebből egy maradandó könyv készüljön, arról nem mondtunk le, és ezt Kovács Ferenc szerkesztőtársammal együtt szerkesztjük. Az anyagot azt hódmezővásári magángyűjtőktől gyűjtöttük be, Kovács Ferenctől, Németh Attilától, Sipos Róberttől, Francis Tiné, Molnár Erzsébettől, Meszlényi Dezső Pétertől, illetve hát a vásárhelyi közintézmények, így a Németh László Városi Könyvtár, a Hódmezővásárhelyi Levéltár, és természetesen a Tóni János Múzeum és a Bethlen Gábor Gimnázium. Ki mindenki támogat ennek a könyvnek például a megjelenését? A kötet megjelenését Hódmezővásárhelyi megyei jugóváros önkormányzat támogatta. A könyvet a Hősi Emlékművek Ápolásáért Alapítvány és a Tóni János Múzeum közös kiadásába fogjuk megjelentetni.